érzékelhetően karácsonyi ünnepi összejövetelén. Én az intézmény munkatársai nevében kívánom, hogy ma este jól érezzék magukat ebben a karácsonyi hangulatban, és nem utolsó sorban mindenkinek áldott, békés, boldog karácsonyt és nagyon boldog új évet kívánok. Nagy szeretettel és tisztelettel és köszönettel üdvözlök mindenkit. Örülök, hogy ilyen sokan eljöttek, mert az elején nagyon féltünk, hogy itt 3-4-en fogunk felolvasni. Úgy terveztük ezt a mai kis estét, hogy teljesen spontán módon, akik vállalták, még lesz olyan is, akit én nem tudok, akik vállalnak valami kis felolvasást, azokat majd megpróbáljuk a sorrendet úgy kialakítani, hogy mindenki sorra kerüljön. Én annyit mondanék el, hogy Egyesületünknek a célja egy roppant egyszerű cél. Mi szeretnénk bemutatni és népszerűsíteni a két világháború közötti erdélyi magyar irodalmat, Tamási Áron, Nyírő József, őket, és ezt már 13 éve csináljuk. Éppen ma hallottam a rádióba, hogy fölfedezték Bánffy Miklóst, és lesz egy konferencia. Hát mi Bánffy Miklóssal szervezetten, gyerekek felolvasásával már 13 éve foglalkozunk ezzel. Tehát ez az egyszerű célunk. Egy mondat, ami mindig bennem van, és az Egyesület is talán a mottójául választotta, ezek Nyírő szavai, a véget vagyunk a Földön, hogy egymást megismerjük, szeressük, és ezáltal boldoguljuk. Az erdélyi írók mind ebben a szellemben írtak, Nyírő József is, és megpróbálunk mi az Egyesületben is ebben a szellemben tevékenykedni. Ez a szó, hogy szeretet, ez most hangsúlyosan szerepel az estünkön. Az erdélyi írók nagyon sokat írtak a szeretetről. Minden irodalmi művükből szinte kicseng az a szeretet szó, ami szeretet egymás iránt, a székelyember a másik iránt, az író, az olvasó iránt és fordítva. A szeretet szó sajnos a mai világunkban a szótárunkból lassan kiveszik, de ez lenne a legkisebb baj, sajnos inkább az a nagy baj, hogy a tetteinkben is sem nyilvánul meg. Tehát ezt a szeretetet szeretnénk bemutatni. A estünknek a címe az, hogy Erdélyi karácsony. Hát miért adtuk ezt a címet? Azért adtuk, mert úgy érezzük, hogy van valami különbség az erdélyi karácsony és a mi karácsony, a jelenlegi karácsonyaink között. Az erdélyi ember, az erdélyi író őszintén, egyszerűen, csillogásmentesen, külső csillogásmentesen ünnepli a lelkében a karácsony. Ez a csillogás az erdélyi lélekben van benne. Ez is, amit nagyon szeretnénk bemutatni. Engem mindig emlékeztet ez az erdélyi karácsony is, ahogy írnak róla az erdélyi írók, valami ősi jellegre. Valami olyan ősi dologra, amit én annak idején éreztem a falusi karácsonyaink alatt, amikor a nagyapám és a szüleimmel ünnepeltük, és a Jézusvárás közben olyan cselekedetek, olyan dolgok és olyan szellemben voltunk a karácsonyfa körül, és vártuk az ünnepet, ami talán most elég ritka. Hát ebből szeretnénk egy kis ízelítőt adni. Lehet, hogy nem teljesen erdélyi írókból lesznek a felolvasások, de nagy része az erdélyi írókból. Szeretném azt, hogy ez valahogy nyitott szívekre találna, és gazdagítaná a lelkünket, gazdagítaná azt a kultúrát, amit mi be szeretnénk mutatni. Hatalmas kincs van a kezünkben, amit nem nagyon ismerünk. Ezt szeretnénk megismertetni. Én a végén szeretnék majd egy kis kívánságomat még elmondani. Most annyit mondanék el, hogy volt a bemutatkozó estünk, amikor Nyírő halálának 60. évfordulójára emlékeztünk. Ott 12 diák szerepelt fenn a színpadon, a műsort ők adták, a többiek pedig, a 60 diák pedig az évfordulónak megfelelően lent ült, de ők is aktívan szerepeltek a végén. Egy kis ajándékot szeretnénk nekik átadni. Hát nincsenek most itt mindannyian. Én az Egyesület érdekében és a gyerekek érdekében mindent megmozgatok. Ha ez a szó, ez a név, ez mond valamit, nekik biztosan mond, de remélem másoknak is, hogy Báró Kemény János,
aki az erdélyi Helikonnak volt a szülőatja, és egyenesági leszármazottja Kemény János erdélyi fejedelemnek. Én újból gondolva nagyot, mint ahogy már többször mondtam, felkerestem a családot, és kapcsolatot tudtam kialakítani, és most már azt mondom, hogy nagyon baráti kapcsolatot Báró Kemény Endrével, a Kemény János unokájával. És a Kemény János megnézte ezt a filmet is, vagyis a Kemény Endre megnézte ezt a filmet is, megmutattam neki, hogy volt ez a kis nyíló megemlékezésünk, és ő névre szólóan dedikált a szereplőknek egy általa kiadott kis művet, és ezt szeretném átadni. Én úgy érzem, hogy nagyon nagy erkölcs és eszmei értéke van. Szárd meg, Uram Isten, a sírót, a kérőt, adj egy karácsonyfát, egy egekig érőt. Minden tűlevelét ragd meg 1000 jóval, mazsolával, fánkkal, mannával, dióval. Minden ágabogát teteljesen ragd meg, a kalácsot, kolbászt, sonkát se tagad meg. Aggass pár millió öltönykét is rája, meg vagy 100 magazin kis topánt alája. Aggass valamit rá kicsinek és nagynak, subát a szegénynek, szívet a gazdagnak. Gyűjtsd alá a népek apraját és nagyját, aztán Uram Isten, rázd meg azt a nagy fát. Domokos karácsony, a puha hóban, csillagokban, az ünnepi hasznos karácsony, láthatatlanul ott a jel, hogy itt van újra a karácsony, mint szomjazónak a pohár víz, úgy kell mindig egy kis melegség, hisz arra született az ember, hogy szeresszék és szeressék. Ha bemutat, biztos, hogy valót ismernek, azért esetleg. Valószínűleg sokan ismernek, hallottak volna. 1960 karácsonyán ezt a költeményemet énekeltük a betlehemi mondókák énekek előtt. Az udvaron dallamára, még kint a házak udvarán, anyák udvarán. Az ismerős dallam a szíveken túl az ajtókat és apró ajándékok útját is megnyitotta számunkra. Néhány dión, almán, szaloncukron túl az a csodálatos élmény felejthetetlen, ami akkor történt. Betlehemi dal. Csillagok, csillagok, a betlehemi égen. Láttátok-e Jézust az olajfák kövében? Ha láttátok Jézust, meséljetek róla, ő lehet a lelkünk legfőbb gondozója. Jézus, segíts minket a mennyországba, ne hagyj a pokolba sokáig szenvedni, mutasd majd az utat a mennyek országába, vezessél el minket az örök boldogságba. Jézuskát születő, szeretve szerető, jó lélek teremtő, csengettyűs varázs. Áldott szavak selmén, angyalkák repülnek, karácsonyfák alá kincsecskék kerülnek. Ámuló szemekben felcsillan a fény, úgy szeretünk végre a szeretet ünnepén. Fiúnokám. Maróti Dezső, ha én karácsonykor. Ha én karácsonykor varázsló lehetnék, a jó emberekhez biztos bekopognék. Ajándékot vinnék minden jó gyereknek, boldogságcsomagot a nagyon szegényeknek. Tüzeket gyújtanék szívem melegével, jóságról zengenék dalom erejével. Reményről regélnék ölelő hazáról, egy boldog és gyönyörű nagy magyar családról. Alózi bácsi karácsony. A falu visszazökkent a régi kerékvágásba. Még nagyobb lett a gond, mert közeledett a karácsony, és ilyenkor kétszeresen érzi az ember a nyomort. Nagy hétre az idő is elszomorodott. Vastag, szürke felhők gomolyogtak a házak tetején,
és nappal se akart kivéradni. Fáradt hó pillénykezett egész nap, és délután 4 órakor már sötétedett. Este a fények hamar kialudtak a faluban, és egyetlen lélegzetvétellel se hallatszott a fekete ablakok mögött. Az ünnep miatt be kellene jöjjek, rázta le magáról a havat a lózibá. Legalább egy szál gyertyácskát gyújtanom kéne a szentestén. Gondoltam, ha már erre járok, legalább benézek a tiszteletes úrhoz is, s hozok üres kézzel ne jöjjek, ezt a fenyőcskét lecsapom a lábáról, hogy legyen a gyermekeknek karácsonyfájuk. Neki senki sem sütött kalácsot. Asztalán nem ragyogott aranydió, mogyoró, nem várta jó vacsora, neki senki nem kívánt boldog ünnepeket, csak az ő háza volt elhagyatott, néma. Már elindultak a kántálók, betlehemes gyermekek. Már a szomszédban hangzik a ritmus. Zergetik a kócsot, pénzt akarnak adni. Már az ő tornácán kopogtak az apró csizmák. Suttogás. Elhelyezkednek az ajtó öblében, és hirtelen felhangzik az ének. Csordapásztorok, mikor Betlehemben csordát őriznének éjjel a mezőben. Kedvesen omlanak be az ajtón, és félszegül verselnek. A pap megajándékozza őket. Alig mennek el, újabb csoport érkezik. Az utcán imbolyog a betlehemesek lámpája is, és jön a király, fürtös, juhászbundás csordapásztorok, hogy eljátsszák az ősi misztériumot. Szent Karácsony ünnepére készül a föld kereszténye. Valahol ott messze-messze volt egy jászol Betlehembe. Jászol, jászol, kedves jászol, kell-e ennél külön páholy? Gyámolítál Szűz Máriát, hogy megszülhesse Isten fiát, a kis Jézust. Ligeti János karácsony éjszakáján. Áld meg Isten a magyart karácsony éjszakáján. Engedd, hogy a harangszó, ha már mindenüvé elért, egymáshoz öleljen szülőt, barátot, testvért és azokat, kiket a sors ma idegen fenyő alá állít, de lélekben itthon vannak, mindegy szállít. Kiket, mint téghozló gyermekeket, már elveszettnek hittünk. Ma hazahozza őket az egyszerű jászolba vetett hitünk, és a magyar röghöz láncoló szeretet, mely legyőz minden távot, tengert, gyűlöletet, hogy öletbe hozza édeszülő a gyermekedet. Hitvesnek a hitvest, testvérnek a testvért, barátnak a barátot. Ó, színezüstbe csillogó karácsonyfa, legyél érte áldott. Bár ne aludna ki fényed soha, mely lángol karácsony éjszakáján, áld meg Isten a magyart itthon és a világ minden táján. Karácsonyi pásztorocskák. A szabad tűzhelyen, a betlehemi majorban hajladozik a tűz aranylángja. Csordapásztorok melegednek a tűznél, melynek a fénye átvilágít az időn, és emlékezni serkent engemet is. 13 éves voltam, és vezére a zsenge pásztoroknak. Ezek a zsenge pásztorok mind korombéli fiúk voltak, akiket a gondosan megválogatva vettünk föl a nyájba. Amikor a kör bezárult, kiosztottuk a szerepeket. Elsőnek vezért választottunk, aki majdan karácsony este az első beköszöntőt is fogja mondani. Mindam a lányos házaknál, ahova behatunk. Aztán választottunk külső beköszöntőt, aki az ajtón kívül fog szólani, és hát meg is küzd azzal a másik nyájjal, amelyiket ott találnánk esetleg a háznál. Utána kijelöltük a tűzmester, aki vezényli az üdvözlő puffantásokat, majd megválasztottuk az énekvívőt és a mókamester. Nem különben a nagyobb mondót, aki mindenkit le fog torkolni, szükség esetén még lódítva is égtelen. És aztán tanulni kezdtünk. Így készültünk a Szent Hadjáratra, a karácsonyi kántálásra, és vártuk a napot, és tele lélekkel az estét, amikor aranyfénnyel felragyog a betlehemi csillag. És végre a föld örömet kiáltott az égre, és az ég örömet kiáltott a földre.
karácsonyisten. Mennyi ember van, akit szeretek, mennyi nő és férfi, akit szeretek. Rokon szenves bolti leányok, kereskedők segédek, égi és hűcselédek, laphihordók, csöndes munkás írók, kedves tanárok, kik vesződnek a kisfiammal. Találkozunk mi olykor-olykor, meg-megálló, szemünk összevillan, s én még maradnék tétovázva talán, hogy elmondjam ezt neki. Mégsem beszélek, mert csak a részek aggastyánok és buják fecsegnek. Ilyesmiről szólni nem ízléses, meg aztán nincsen is idő. De hogyha majd meghalok egyszer, s egy csillagon meglátom őket, átintegnék ifjaválva, hajdázva, mint egy gimnázista. Lásd, téged is szerettelek. A karácsony szimbolikusan is, hagyományosan is a gyermekek ünnepe. A nagy, bölcs és erőszakos felnőttek ilyenkor megajándékozzák a kicsinyeket, és bár előzetesen ezt az ajándékot mindenféle feltételhez kötötték, végre is nem különböztetnek jó és rossz gyermekek között. Mindenik megkapja az angyalfiát. Talán eszükbe se jut az ajándékozóknak, hogy ebben van a karácsony nagyobb igazsága az emberi igazságokkal szemben. Az emberek és a nemzetek tovább fogják vitatni jogaikat és igazukat, hivatkozva érdemeikre és létérdekükre mindenféle kis és nagy fórum előtt. De amelyik ember, amelyik nemzet mindezek dacára is a nagylelkű kibékülés és a fáradhatatlan építőmunka útját választja a maga jövendője útjául, azért lesz a nagyobb igazság és a győzhetetlen élet. Köszönöm meg mindenkinek, és nagyon örültem, és hát nagyon nagy hálával vagyunk azok felé, akik talán csatlakozva hozzánk eljöttek most felolvasni, és érzik azt, hogy az irodalom mekkora erő, és mennyi mindent lehet bele tenni. És a célunk is az, hogy a fiatalok körében. Ez most itt talán picit néha amatőrnek tűnő volt a felolvasás, de kérem azt, hogy a jó szándékot és azt a lelkesedést próbáljuk benne meglátni, amivel mi is nekindultunk ennek az egyesületi munkának. Szeretném kérni azt, hogy a végén, vagy ott van egy vendégkönyv, és hogyha úgy mindig elmondom, hogyha megtisztelnek azzal, hogy egy mondatot is beleírnak, azt nagyon hálásan megköszönjük. Utána pedig meghívok mindenkit, van itt egy kis kürtös kifli, nem kürtös kalács, kürtös kifli és szaloncukorra, és egy italra, és szeretném a figyelmetekbe ajánlani azt, hogy január 7-én, mivel annyira sűrű program volt, olyan iramba indult el az egyesületi munka, hogy már mi is néha félünk tőle. Január 7-én megemlékezünk a madéfalvi vérengzés, a madéfalvi veszedelem 250. évfordulójáról, ahol emlékezünk arra 200 székely mártírra, akik ott haltak meg Madéfalván 1764-ben. Ez a Közösségek Házában lesz, január 7-én 17 órakor. Erre is nagy szeretettel várok mindenkit. Én kívánok mindenkinek azt, hogy nagyon sok szeretetet kapjon ezekben a napokban. És kérek mindenkit arra, hogy nagyon sok szeretetet adjon is. És ehhez az kell, hogy kinyíljon a szívünk, és kinyíljon a lelkünk, hogy ezt adni tudjuk, és befogadni is tudjuk. És áldott karácsonyt kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen!